csak a ganoderma gyógygombák tartalmazzák, és minden gyógygomba készítmény, melyek most már rákfajtánként speciálisan alkalmazzák a gyógygombákat, ez a pecsétviasz gomba, tehát mindegyikben benne van szinte. Mivel ezt tartalmazza a legtöbb olyan hasznos anyagot, ami nekünk kell. A teljesség igénye nélkül, és itt tényleg a rák megelőző állapot Japánban hivatalosan rákgyógyszerként adják. Nekünk is van olyan készítményünk, amelyik Európában még nem Thank you so much for joining me today on my Organo Goals Cafe Latte. I will be using caramel and other ingredients today for my Fat Girl Latte because this is definitely pretty hot and tempting. I have tried so many things with my cafe lattes, my mochas, and I'm trying to get it to my liking because just plain like this is just not for me. So I'm sharing with you guys on